Ha még nem foglaltál tavaszi feltöltődést, most itt van a jel, amire vártál. Irány Fonyód! Sétálj a Balaton leghosszabb mólóján, fedezd fel a romantikus kriptavillát és gyönyörködj a panorámában. És ha mindezt maximális kényelembe szeretnéd élvezni, válaszd a Four Seasons okos apartmant, akár 8 fő részére. A Four Seasons Fonyód okos apartmanban nem baj, ha kikapcsol az agyad a pihenés alatt. Nem kell kulcsokkal bajlódnod. A foglalás után kapott kód segítségével azonnal bejuthatsz az apartmanba. Nincs többé hőguta, sem fagyoskodás. Automatikus vezérlés gondoskodik a tökéletes hőmérsékletről, mire hazaértek. Ha elektromos autóval érkezel, ingyen töltheted. Az apartman 3 modern hálótérrel, tágas közösségi térrel és jól felszerelt amerikai konyhával rendelkezik. Ideális, akár családdal, akár barátaiddal utaznál. A sauna és a jacuzzi esős napokon is tökéletes kikapcsolódást nyújt. A tavaszi estéket szabadtéri grillezéssel koronázhatjátok meg. Baráti beszélgetések a fedett teraszon, egy pohár zamatos balatoni bor mellett. Kell ennél több? Foglald le most tavaszi kiruccanásodat Fonyódra, és élvezd a Four Seasons okos apartman kényelmét és nyugalmát.